Hát, olyan fárasztó ezt nézni. Megyek aludni, mert holnap délben korán kell kelnem. De jó, hogy velük csinálhatom, úgyis kell egy kis fogyókúra. Én veled ellentétben még ugrálni is tudok. Szerintem ezek mindjárt bejönnek a vízbe. Hú, bazz, és tényleg! Kíváncsi vagyok, meddig bírják. Azt hiszik, hogy nagypályások. Én továbbra is alszom egyet a víz fölött, amíg ezek kiszórakozzák magukat. Mennek is kifelé, pedig milyen állatságos itt. Na, jönnek! Álljunk össze itt a mólón, jó? Ezt megnézem, ahogy összeállnak a mólón. Olyan jó nézni őket. Ha nem víziló lennék, én is beállnék jeges medvének. Képzelem,